Valaki zavar minket, nem tudom. Milyen rekim? 2,4 GHz. Hát a wifi azon vannak. Nem jó ötlet, most nekünk Hát- annyira, mert nem küldünk parancsot és mozog a roverünk wifi. Mindegy, itt a kocka közelében volt a hiba, tehát lehet, hogy a ütközés. Most menjünk fel. Igen. A wifi is 2,4-en megy, de hát Ez kódolva van, Mindenki FSK, tehát kódoljuk FSK kódolás, meg digitálisan is kódoljuk. Csak szokatlan volt néhány mozgó. de hát eddig is zavarnia kellett. a wifi. Igen. Valami más lesz. Szerintem most egy kicsit eltöltik, hogy nagyon jó lesz. lehet, hogy hátra kéne mennünk. Nem is mozgó, tehát miért nem? De óvatosan közelítsz rá. A legállássági kockáig óvatosan. Egy becsületkockák legyen meg az. Döntsön már valami. Már rég. Én még kicsit halványan látom, tehát még előtte, de nem a érzékeltem. Igen, nagyon könnyebb.